Na, mi volt ez a fontos dolog, amit el kellett intézzél? Na semmi, csak egy régi barát kihívott párbajra. Na, és vesztettél? De úgyis nyertem. Nem is vártam más tőled. Adjuk már. És te mire jutottál? Nem találtam semmit. Legalább őt megszerezted nekem. Hát igen, nem volt nehéz párbaj. Az ellenfelem nem volt túlságosan erős. Na, nekem el kell mennem, fontos dolgom van, később találkozunk. Rendben, én addig megkeresek valakit, mert kíváncsi vagyok valamire. Vagy miért nem tudom őt legyőzni? Mi lehet az oka? Pedig azt hittem, hogy jól mit csinálok, de úgy látszik, ez kevés ellene. Falcon, mi történt veled? Miért kellett elmenned? Már megint itt vagy? Azt hittem, hogy rég elfelejtetted ezt a helyet. Falcon, te mit keresel itt? És miért jöttél ide? Mit akarsz megint? És leginkább, miért nem lehet téged legyőzni? Azért jöttem ide, mert ez egy kedves hely a számomra. Itt találkoztunk legelőször. Azért jöttem, hogy a segítségedet kérjem. És hogy miért nem tudsz legyőzni? A választ magadban kell keresni. Magamban? Ez mégis mit jelent? És mivel kéne segítenem? Van egy sötét klán, akik nagyon rossz dolgokat csinálnak, és meg kell őket állítanunk. Ebben kérem a segítséget. De miért pont tőlem kér segítséget? Miért nem mástól? Azért, mert benned jobban megbízok, mint bárki más. Ez érdekes. Tudod mit? Legyen. De előbb győzz le párbajban. Ha nyersz, akkor segítek. De ha nem, nekem adod a legjobb lapodat. És békélhetsz ezekkel a marhaságokkal. Rendben, mutasd, mit tudsz. Ez érdekesnek tűnik. Kíváncsi vagyok, hogy ezzel mit fogtok kezdeni. Ez mi? Hol a picsában vagyunk? Ez egy speciális párbajtér, ahol nem árthatunk a környezetünknek. Ki az? Párbaj. Rendben. Akkor. Párbaj. Akkor kezdem. Hagyok a kezembe egy hósárkányt, és lemús speciálisan alternatívon. Majd normál idézem Dramuti Falanxot. Majd őt ki is vonom a játékból. Megidézem speciálisan Red Eyes Darkness Metal Dragon. Majd használom a képességét. Most a kezemből lehívok egy hósárkányt. Te jössz! Élök. Húzok. Aktiválom a Dragon Shrine-t, kidobom a pakliból Dark Urmot. Aztán használom a temetőben a képességét. Ha nincs szörny a térfelmen, akkor speciálisan megidézhetem a térfélmet. Ha speciálisan megidéztem, kézbe adhatok egy Supreme King gétlapot. Kézbe adom Zerót. Pendulum zónába rakom Chronograph Sorcerer. Aktiválom a képességét. Megpusztítom, hogy a pakliból megidézzem Time Gazer Condition-t. Aktiválom a Trading. Eldobom a kezemből Supreme King Dragon Dice-t, és húzok két lapot. Normál idézem Abyss Lector Curtain Razor-t. Aztán két 4-es szintű szörnyemet visszafordítom. Exis idézéssel pályára hívom Supreme King Dragon Dark Rebellion-t. Támad meg az alternatív. Ebben a pillanatban aktiválom a képességet. Nézzük egy materiát, lenullázom a támogatókat és hozzáadom a sajátját. Mi? Szemétlába. Ezt most megkísérülöd? Pendulum zónába rakom Odd Dice Pendulumra. Leszetelek egy lapot, kör végén aktiválom Odd Dice képességét. Elpusztul, és kézbe veszek egy 1500 vagy kisebb támadópontú szörnyet. Kézbe adom Supreme King Infinity-t. Te jössz. Én jövök. Húzom. Használom Red Eyes képességét. Visszahívom Blue Eyes alternatívra. Használom a képességét. Lerabbantom nálad Dark Cavalier. Red Eyes! Támadj!
Támad! Támad Géze! Blue Eyes! Támadj direktbe! Körön végén szedtek egy lapot. Te jössz. Húzok. Aktiválva a Pot of Greed-et, így húzhatok 2 új lapot. Temetőből visszahozom Dark Wurmot, és az effektjével 2 lapot még egy Gate Zero-t. Pendulum zónába akkor Bow Dragon megy is, és Black Fang is. Aztán Pendulum idézem Harmonizing megy is. Harmonizingnak aktiválva a képességét. Pakliból megidézem Double Iris megy is. A 2 szörnyemet szinkroidézéshez használom. Jelenj meg! Supreme King Dragon Clearwing! Az a képesség, hogy szinkroidéztem, megöli az összes face-up szörnyedet. Ez így nem lesz jó. Clearwing! Üst ki! Állj! Aktiválni a fordított kártyámat! Vavaku! Mainface 2-be Off Dragon képességével visszaveszem az extra deckemből Harmonizing Magician. Passzolok. Éljövök! Húzok! Aktiválom Pot of Greed-et. Húzok 2 lapot. Jó, kijátszom a trading. Dobok egy Galaxias Photon Dragon. És húzok még 2 lapot. Aktiválom a Galaxy Zero. Vagyis a Gravenből visszahívok egy Galaxias Photon Dragon. Majd aktiválom a Galaxy Expedition. Vagyis a deckemből hívok még egy Galaxiát. Aktiválom az utolsó lapomat, a Monster Reborn. Vagyis visszahívom Red Eyes Darkness Metal Dragon. Az ő képességével visszahívom Blue Eyes Alternative Dragon. Aztán alternatív képességét, lerobbantom el Clearwinget. Red Eyes, támad Dark Wurmot! Ennyi? Igen, úgyhogy te jössz. Eljövök. Húzom. Most megmutatom neked, hogy mire is képesek valójában a pendulum lapok. Pendulum idézés. Jöjjetek, szörnyei! Hát ez meg mi? Az extra deckemből miért csak egy szörnyet tudtam visszahozni? Te csináltál valamit? Hát akkor talán mégsem most mutatom meg, hogy mire képesek a szörnyek. Körönként csak egy extra deckes lényt tudsz megidézni az új szabályrendszer miatt. Legyetek óvatosak. Ez mi volt? Passz, folytassuk. Bevettem Harmonizing képességet. Pakliból megidézem Purple Poison-ot. Hozzánk is Harmonizing-ot fúziós materiálnak használom. Jelenj meg! Supreme King Dragon Starwing Venom. Starwing Venommal befogom alternatív képességét és leszedem vele Red Eyes-t. Red Eyes. Itt a köröm vége, te jössz. Aktiválom a Pot of Extravagance-t. Vagyis banisolok 6 lapot az extrámból, face down és húzok 2 lapot. Beépek a Battle Phase-be. Galaxiáz! Támad! Starwing Venomot! Másik Galaxiáz! Támad! Purple Poison! A varázsoknak van egy képesség. Ha elpusztul, akkor leszedhetek tőle egy face-up kártyát. Leszedem alternatív. Alter! Rohagy meg! Jó, te jössz. Éjjövök, húzok. Aktiválom a Graceful Charity-t. Felhúzok 3 lapot a paklingból, és 2-t eldobok.
Ezután aktiválom a Miracle Synchro Fusion. A temetőből kivonom Supreme King Dragon Starwing Venomot, Supreme King Dragon Clearwinget, Supreme King Dragon Dark Rebellion és Supreme King Dragon Odd Dice. Fúziós idézés, jelenj meg Supreme King Zark! Aj ne! Bazd meg! Már megint! Zark képesség. Minden lap elpusztul a térfeleden. Aktiválom a Burial from the Different Dimension. Vanishból visszahozom a fúziós, az Axis és a Synchro Supreme King szörnyeket. Aktiválom a Supreme Rage-et. Temetőből visszahozom Supreme King Clearwinget, Dark Rebelliont, Starwing Venomot és a pakliból hozom Odd Dice-t. Aktiválom a Supreme Rage képességét a temetőben. Dark Rebellion kap 2 anyagot temetőből vagy extra deckből. Csata! Szár! Üsté! Hát, azt hiszed mi? Eldobom a kezedből Split Scarecrow-t, és megállom a támadást, és vége a patafészednek! Hát miért is találom kódtargon? Nem baj, majd a következő körbe kinyírlak. Én jövök. Húzom! Aktiválom még egyszer a Potok Greed-et. Húzok 2 lapot. Majd kijátszom a trade. Dobok neki egy Blue Eyes-t. És húzok még 2 lapot. Aktiválom a Potok Desire-t. Banisok a paklik tetéről face down 10 lapot. És így húzok 2. Aktiválom a Dragon Mirror. Vagyis kivonom a temetőmből a 3 hósárkányomat, és leívom a Neo Blue Eyes Ultimate Dragon! Blue Eyes, támadott Dice-t! Temetőből kivonom Electromagnetic Circle. Megállom a támadást és véget vetek a csataszakaszoknak. Mi? Hogy került az oda? Nem is volt a Gravenbe? Vagy várjál? Csak nem a... De bizony, a Graceful Cherry. Akkor set 3 is passzolok. Éjjön, húzok. Aktiválom Move Dragon Magician képességét a Pendulum zónámba. Az extra deckemből visszaveszem kézbe a Harmonizing Magician. Aztán kijátszom a Wavering Eyes-t, lepusztítom az összes Pendulum zónában lévő szörnyet. Majd kézbe adhatok egy Xianke Magician-t a pakliból, és te buksz 500 életpontot. Pendulum zónába kirakom a 2 különböző skálájú Supreme King Gate-et. Aktiválom Infinity képességét. Kiválasztom a te térfeleden az Blue Eyes-odat, és a támadó pontját megkapom életpontként. Most nem menekülsz. Csata! Dark Rebellion! Támadd a Blue Eyes-át! Állj! Aktiválom a lefordult lapomat. Zero Gravity! Vagyis minden szörny, ami a pályámban pozíciót vág. Átadom a kört. Aktiválom a Return to Different Dimension. Vagyis a felélpontomért visszahívom az összes banisolt szörnyemet. 2 Blue Eyes. Egy alternatívot, egy balancot. Majd aktiválom a Corruptive Antidet. Visszahívom a temetőmből Galaxias Photon Dragon. Majd aktiválom a Diffusion. Szétszedem Neo Ultimate Dragonomat. Majd 2 Blue Eyes és Galaxy Eyes. Egybe fordítom! Axis idézés! Jelenj meg! Neo Galaxy Eyes Photon Dragon! Képessége! Ha Axis idéztem, és van ott egy Galaxy Eyes Photon Dragon, akkor minden lapnak törli a képességét a pályán. Második képessége. Leveszek róla egy materiált, és az ellenféltől az összes X anyagot elveszi, mindegyik után kap 500-500 ATK-t. Így most 5500-zal rendelkezik, és 2-szer támadhat. Galaxy Eyes. Támad Clearwinget és Starwing Venomot! Vége a körömnek, te jössz! Lefordítok egy.
jövök, húzom. Alternatívan megtámadom Dark-Rebellion. Neo Galaxia. Támadódás! Kör végén lefordítok egy lapot, és te jössz. Lefordítok egy szörnyet védelmi állásba, te jössz. Szánalmas. Éljenek. Neo Galaxia. Üsd le zárkot! Alternatív. Támad a szetén! Én most már nem ártana valami jót is. Hát jó. Pendulum idézés. Kezemből megidézem Harmonizing Magicot. Képességével pakliból hozom Xiansheng Magicot. Aztán Synchro idézés. Jelenj meg! Persze! Persze! Támad a Neo Galaxiát! Tudom mire játszol, de nem fog összejönni. Aktiválod Rainy Shield-et! Vagyis a szörnyet támadpontját megkapom életpontként. Az összes támadásomat kivédi, kör vége. De kis ideges vagy. Éjjel. Megidézem normálba Totem Dragon. Majd aktiválom a Mutual Swap-et. Vagyis én átadom neked Totem Dragon, én meg elkérem tőled Belzét. Ne aggódj, gyorsan végzek, mert ne szembe sokat, azt te hiszed. Neo Galaxiász! Üsd le Totem Dragonot és végezd ki! Tavlék Vitten, csapdalap, Negate Attack, a csataköröknek vége. Ezt nem hiszem el! Nem baj! A következő körben végzek veled! Nem lesz következő kör. Húzó. Aktiválom a Pot of Riches. Extra deckemből visszakeverek 3 lapot a paklimba, és húzok 2 új lapot. Aktiválom a Pendulum Stormot. Lelövöm az összes pendulum zónában lévő szörnyemet, és tőled a lefordított csapdalapodat. Pendulum zónába rakom Supreme King Gate Zero és Harmonizing. Pendulum idézés. A kezemből megidézem Xianke Magician, az extra deckemből pedig Supreme King Gate Zero. A 2 7-es szintű szörnyemet összefordítom, és Exis alapanyagként felhasználom. Jelenj meg Red Eyes Flare Metal Dragon. Játszok egy varázslapot, Stamping Distraction. Ha van sárkány típusú szörnyem, elpusztítatom az egyik varázsolt csapdalapodat, és 500-at sérülsz érte. Csak egy kóló volt nálam, azzal meg semmi értelme nincs már. Biztos vagy te benne? Ott van Belze képessége. Mivel sérültél 500-at, ezért ő kap 500 támadópontot. Ez nekem csak jó. Ártani nem árt. Ezzel nincs vége. Most jön Red Eyes Flare Metal képessége. Mivel aktiváltál egy effektet, ezért még sérülsz 500-at. Nem baj, most sérültem. Persze megint erősebb lesz egy 500-assal. Red Eyes Flare Metal Dragonnak szintén végtelen képessége. Szóval megint sérülsz 500-at. Így az egy végtelen kombináció. Vagyis akkor Vesztettél. nem baj, szép volt. Nyertem.
Tehát ígéreted szerint segítened kell nekem. Ezt nem hiszem el! Azt hittem, hogy simányok ezzel a paklival, de... Úgy látszik, ez megint kevés volt ellened, Falcon. Legyen, segítek! Hogy ő ez a bizonyos illetőfal? Igen, ő az. 3 évre nem találkoztunk, de elég jó párbajozó. Szerintem nem nagy szám. Túl könnyen le lehet győzni. Nekem hamarabb is ment volna. Na jó, elég volt, gyert a szemét! Győzz le párbajban, hogy annyira nagy a pofád! Látom, önbizalom az van. De vajon van mögötte tudás is? Ezt kétlem. Te Falcon, kölcsön tudod adni a duel diszket? Persze, itt van. Kösz. Hagyjátok már abba, nem ezért vagyunk itt. Falcon, nem most ne szólj bele! Míg ő ne kezd ki Ironnal, nem lenne jó vége. A legjobb dolog az lenne, ha elmondanám, mi a szitu. Végül is... Te le akartál ütni? Elhajolsz! Hát egyszer le akarsz ütni! Megtudtam, amit akartam. Nem vagy más te, csak egy kis senki, aki még párbajozni sem tud. Szánalmas. Na jó, most untam meg! Gyere és elki férfiként! Én? Te veled? Az árnyékommal is izgalmasabb párbajt vívnék. Ajaj, ennek nem lesz jó vége. Na jó, tudod mit? Játszom veled. De aztán ne sírj, hogyha veszítesz. Párbaj! Párbaj! Évök. Húzok. Aktiválom Dante képességét. Kiveszek alól egy anyagot, majd a dekkem 3 felső lapját leküldöm a temetőbe, és Dante mindegyik után 500 támadópontot kap. Majd a temetőbe került Farfa, akinek a képessége aktiválódik. Kivonom a játékból a Blue Eyes-odat. Blue Eyes! Francba! Dante! Üst ki! Francba! Na, ez se tartott sokáig. Mi? 5 külön simán levert? Ez mi? Na jó, térjünk a lényegre. Elég időt pocsékoltunk már el.